Hát az olasz nemes fájci, azt tuti. Baszki. Hol is tartottunk? Ja, igen, az olasznál. A nemes fajcióra. Pontatlan is, figyelmetlen is, szétszórt is. Ismered? Pár hete úgy volt, hogy elmegyünk az adóhivatalba. Gondoltuk, kipróbáljuk. Tudod, az az új hely ott a kisbárral szemben. Elfelejtette. Én meg ott álltam üresbe. Jó program volt. Képzelheted. Ú, baszki, mindjárt éjfél. Nekem jó volt. Testpedek otthon. Mit csináljak? Hát leülök tévézni. Nem vagyok egy nagy tévéstác, de hát jobb híján. Szóval mentek a szokásos délutáni műsorok. Műsorok, én inkább nevezném őket egy rakásszarnak, de hát hadd legyen nekik meg az örömük, hogy csinálják a művészetet, nem igaz? Szóval kapcsolgattam. Volna, ha működött volna az a bizbazd, az Istenért nem akar távirányítani. Csak nyújtogattam a kezem, és tiszta erőből nyomogattam a gombokat. Alig működött. Sehol senki, várunk még? Felőle. Nem soká bejött a húga, mondom neki, mi van, azt mondja, hogy merül az elem. Mire én? Nem mondod. Mire ő? De mondom. Na, és mit csinált ezután? Átkapcsol. Hogy hogyan? Nem fogod elhívni. Nyújtogatta a kezét, és tiszta erőből nyomogatta a gombokat. Kész röhely. Azért ma szívesebben pesgőzgetnék inkább valahol. Mindegy, mire megjött a húgom pasiai, már nem szóltam semmit. Nagy sportbuzi az arc. Mindig, mikor átjön, akkor átnyom valamelyik sportcsatornára. Na, ezt megnézem, mondom. Figyeltem, hogy mi lesz. Na, és mi lett? Na, ő is ugyanazt csinálta. Nyújtogatta a kezét, és tiszta erőből nyomogatta a gombokat. Hihetetlen. Ott van az a szar, és ahelyett, hogy kicserélnénk benne az elemet, csak basztatjuk. Van egy probléma, és van rá egy megoldás, de nem. Úgy csinálunk, mintha nem lenne, és tovább szenvedünk. És komolyan kérdezem, hogyha egy ilyen pöcsönyi dolgot nem akarunk megoldani, akkor egyáltalán akarunk-e bármit megoldani? Hát ez nem az életünk, ez csak a tetves tévé. Vagyis hát ez is az életünk, csak nem úgy. Na, lehet, hogy megérkeztek. Ezek ők. Biztos, hogy két rövid villantás volt a jel, és nem három? Ők azok. Oké, csak aztán ahogy összetévesszük őket, és rossz csomagot vegyünk át. Figyelj, ha bármi gáz van, akkor jelezze, hogy megbeszéltük, oké? Jó. Nyomás. Nyugi, fiú. Aztán el ne szólt. A szemem rajtad, a kezem meg a sluszkulcson. Nyugi.
Elhoztad? El. Minden itt van? Minden. Hadd lássam. Csak lassan. Semmi hirtelen mozdulat. Ez rendben van. És az én részem hol van? A kocsiban hagytam. Nem lehettem benne biztos, hogy állod a szavad. És esetleg megkaphatnám én is? Idehozom. Nem. Addig ez itt marad, jó? Jó. Jó. A táskát megtarthatod. Ajándék. Köszi. Igazán nagy lelkű. Akkor ezzel végeztünk is. Végeztünk. És ő? Az ott ő. Nem Száki? Miért szállna? Neki semmi dolga nincs veled. Hát gondoltam, hogy... Mit? Hogy még itt elcsevegünk kellemesen, aztán a seggfejhaveroddal együtt elmegyünk bulizni, ugyan már? Nézd, hogy mint egy üzletet. Megkaptuk, amit akartunk, nem? Te és én is! Többé, nincs közünk egymáshoz. Nem ismerjük egymást. Nem találkoztunk, és nem történt semmi. Világos? Teljesen. Helyes. Akkor ebben maradunk. És ne keresd a bajt, akkor nem fog rád találni. Elég baj az nekem, ha nem talál rám. Na, hogy van? Jól. És? Megvan a cucc? Minden megvan. Helyes. Akkor mehetünk végre? Talán valahol akad egy bontatlan pezsgő, ami csak ránk vár. Biztos, hogy minden oké, és minden kicsit úgy tűnt, mint a fölényeskedett volna. Kutása a szíve jól tűnt. Most én mondtam meg neki. Az jó, de a Bence jól megmondtasz. Ideje volt, hogy a sarkadra megérdemes. A rohadt életben. Mi van? A bütös kurva, hol van? Azt mondtam, hol most mentek el? A dedikált Satriani CD-m, hol van a dedikált Satriani CD-m? Tudja, hogy nincs meg, az előbb azt mondtad, hogy minden megvan. Elsőre úgy tűnt, de most nem találom. Na, nézd meg újra. Már megnéztem, de nincs itt. Vissza kell szereznünk valahogy. Kapaszkodj, talán még nem lehetnek messze. Gyerünk már, nyakunkon az új év! Tudom, a fogadalom! Új év, új élet! Egy kicsit tolódik, de megoldjuk! Nyugi! Francba! Nesze neked boldog új évet! Gyári munkás, ő
És igen későn kelő, ha kigyúlnak a reklámfények, akkor jön csak elő. Szomorú szíveket keres, és ha végül talál, fekete kezekkel ölelő, mert ő fekete l'amour. Fekete l'amour. Fekete l'amour. Fekete l'amour. Most megresz az égbolt és a bor, alámul egy félvilág is szerető. Alsó város alján felborul a fény. Baszki, mindjárt éjfél. Kösz.